Sziasztok! Elkészült az iskolai munka. Nagyon szépen köszönjük az összes képeslapot, amit elküldtetek nekünk. Gyorsan megmutatnám nektek, hogy mi is készült belőle. Egy olyan scrapbookot készítettünk, ami az utazással kapcsolatos, és mindent megjelenített, amiben ahonnan a képeslapokat küldtétek. Ez itt London. Itt Gábor volt az apukájával korábban. Anglia vidéki élet. Németország, a Grimm mesék és a képeslapok. Spanyolország, itt a Gábor nem régen volt, ez itt kihúzható oldalt, és ebben pedig jegyek és kis emlékek találhatók. Ezek a fotók, amiket ott készített. Majd Magyarország. Köszönjük szépen innen is a képeslapot Székesfehérvárról. A képek különböző budapesti helyekről készültek. Kicsibe lettek kinyomtatva. És ezek pedig a vidéki városok. Finnország, Puerto Rico, Ausztrália, itt a koalák elbújtak az eukaliptusz levelek alatt, a leveleket pedig illóolajjal beillatosítottuk, itt pedig az állatok bújtak meg, amiket sikerült lefényképezni. Japán, gyönyörű szép képeslapokat köszönjük. És végül Írország. Egy borítékba zárva a veszpoldi képeslapokat. És fotók írországi emberekről. Itt a vége. Fussál Véle. Még egyszer nagyon szépen köszönjük, hogy részesei lettetek ti is ennek az iskolai projektnek, majd beszámolunk a tanárnéni véleményéről. Sziasztok!